Masad! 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 Te lehetsz is itt fussunk! Na gyere! Nem fognak nézni! Elfáradtál? Most elfáradt, nézd oda, ide jön. Visked a füled. Én is lefelszem, de Most elfáradt. Ide teszi a fejét. simogassál. Kitobálok labba. Simogatok. Baj. Igen. Simogatok tovább. Mit lát? Nem kell fedni láttál jönni. Masad! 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 Fölkelt, akkor nem pénzzel fogom. Puff. Mit csinál? Marci, nehogy főbe dobjál. Győzöd! Mi is lepetített ide? Kergesd meg az adért is. Hadd fusson. Átél! Várj neked masszat és kezdj el futni. Masad! Hogy futok. Miért nem? Masad! Kapd el az arért. Masad! Nem, közben Marci is ott áll. Na!